Sziasztok! Ebben a videóban egy viszonylag intelligensnek mondható erősítő építési folyamatát fogom bemutatni, nagy vonalakban. A részletes működése a hardvernek és a szoftvernek egy későbbi videó témája lesz. Ha már erősítő, nézzük az erősítő modul kapcsolási rajzát. TDA 7294 az alapja, ez egy viszonylag népszerű IC, jó hangminőséget biztosít, egyszerű, nagyszerű és elfogadható a teljesítménye, jelen esetben nekem ez olyan 50-60 watt körülivel fog kijönni. A némítás lábat felhasználva egy trükk segítségével lágyindítás funkciós beépítésre került, ezt egy másik ebből a kapcsolásból merítettem. A modul nyákterve még Sprint Layout 5.0-ba került megtervezésre, ezelőtt 7 évvel, 2013-ban, szóval nem egy mai kapcsolás és nyáktervről van szó, de azóta tesztfázisban jól működött, úgyhogy úgy gondoltam, érdemes belőle építeni egy normális erősítőt. A tápegység rész egy külön panelen kapott helyet. A projekt többi része 2020-as új fejlesztés. Nézzük át röviden a kapcsolási rajzot. A rendszer alapja egy STM32-es mikrovezérlő, ez kapcsolódik a perifériákhoz, például a TDA 7439DS audioprocesszorhoz, ez végzi a hangfeldolgozást, ehhez közvetlen kapcsolódik egy Bluetooth vevőmodul, ennek a tápja kapcsolható, van itt még infravevő, PWM ventilátor csatlakozó, előlapi csatlakozó és az LCD csatlakozó. Továbbá tápellátás segítő dolgok. Tápkapcsolás egy N és egy P csatornás MOSFET-tel, és a panel fő tápját adó kis minimális tápegység. Természetesen a videóban bemutatott kapcsolási rajz, nyákterv és minden egyéb a videó alatti linken megtalálható. Íme a nyákterv, de ez így persze nem a legáttekinthetőbb, úgyhogy nézzük meg 3D renderben. Hát így már mindjárt barátibb a helyzet. Most felülnézetből látjuk. És alulnézetből. Ez egy 1.3-as változat, viszonylag újabb, frissebb, mint ami a gyártásba került, ezért nyilván egy kis eltérés van. Nem sok, konkrétan csak itt a Bluetooth modulnak a tápjánál, ez majd látható lesz a videófelvételeken, hogy egy kicsit máshogy van elrendezve. Azért az látható, hogy egy ilyen bonyolultságú nyák legyártása otthoni körülmények között nem biztos, hogy lehetséges, ezért egy kínai gyártóval gyártattam le a nyákot, leadtam a megrendelést, és pár hét múlva meg is érkezett olyan minőségbe, ami szerintem magáért beszél. Ez pedig a korábban említett rész, hogy történt egy kis módosítás. Ennek a részleteiről majd a következő részben. Ez pedig már a beültetett, beforrasztott, készre szerelt panel. Az erősítő panel teljesen saját készítésű, pont olyan idős, mint a hozzátartozó terv, vagyis 7 éves. Ahhoz képest szerintem egészen jól néz ki. Az itt látható átkötések a mellékelt terven már helyesen vannak, nincs szükség rájuk. A tápegység panellel ugyanaz a helyzet, mint az erősítő modullal. Egy korábbi erősítő projekt dobozát fogom felhasználni, persze szükséges némi átalakítás, például ilyen bütyköket el kell távolítani, hogy minden elférjen. Hogy mivel lehet ezt megtenni? Egy jó kis marófejjel. Egyszerűen, hatékonyan.
hűtésről több hűtőborda fog gondoskodni, elég érdekes elrendezésben, de így lehet a legjobban kihasználni a helyet egy ekkora és ilyen formájú dobozban. Az erősítő modul könnyen ráilleszthető és oda csavarozható egy-egy csavarral mindkét IC. A fő transformátor egy 150 wattos toroid lesz, 2 szekunderrel, egyik az erősítőnek, egy pedig a vezérlőegységnek. A hűtőbordára kerül még egy ventilátor, 9 cm átmérőjű és közvetlen képes PWM jelet fogadni, persze valahogy rögzíteni is kell, ami egy ilyen alakú bordára nem egy egyszerű feladat, de azt találtam ki, hogy a tüskék végén átfúrva, egy cérnát átfűzve viszonylag könnyen hozzá lehet kötni a 4 sarkán. Szerintem ez egy egyszerű, nagyszerű ötlet. Meg is van a nagyja, nézzük, milyen lesz az elrendezés a doboz belsejében. Ennél jobb helykihasználást nem tudtam kitalálni, persze elképzelhető, hogy van. Szükség lesz még előlapra és hátlapra is. Ezek megtervezése után kezdődhet a megmunkálás. A megmunkálás után pedig a festés. 2 rétegben, a jobb fedés érdekében. Itt már a második réteg fújása látható. A megszáradást követően pedig elkészült az előlap. Jöhet a beszerelés. Szerencsére van, amit nem muszáj ragasztani, ilyen például a bekapcsoló gomb, ami egy világítós nyomógomb. Ezt elég csak becsavarozni a helyére. Szintén ilyen az encoder, azt is elég csavarozni. A többi ragasztással kerül a helyére. Melegragasztót használok a rögzítésre. És íme a kézre szerelt és vezetékezett előlap. A hátlap már megmunkálás előtt tartalmazott pár felesleges lukat, de ez elfedésre fog kerülni, nem fog látszani. A doboz tető részében kialakítottam egy szellőzés elősegítő légcsatornát, hogy a ventilátor ne csak a benti levegőt keringesse, hanem a meleget a leghatékonyabban ki tudja juttatni a fenti réseken, illetve nagyrészt a hátul található nyíláson. A hátlap összeszerelésénél nem szükséges ragasztást alkalmazni, mindent meg lehet oldani csavarral vagy pattintással. A panel derékszögű rögzítéséhez szükséges 2 darab L-profilú kis tartófül. Most, hogy a paneltartó fülek is a helyükre kerültek, jöhet a transformátor rögzítése. Van egy hosszú átmenő csavar, egy szivacslap, felülre is egy szivacs, egy fémlemez, és végül az anyacsavar. A hőszenzor rögzítése egy lefogató fül és egy csavar plusz anya segítségével elég könnyen megoldható, persze ne felejtjük el a hővezető pasztát se. A hang átvitelére célszerű árnyékolt kábeleket használni, ez itt sem történik másképp. És a már korábban említett cérnás rögzítési módszer. Atomtámadás ellen ugyan nem véd, de szerintem ez egy megfelelő rögzítés. A hűtőborda rögzítése sem maradhat el, ezt ezen az oldalon 2, másik oldalon pedig egy csavar fogja ellátni. Jöhet a hátlap bekábelezése, kezdésként a hangszóró csatlakozóival.
Folytatásként jöhetnek a bemenő jack csatlakozók, és végül a 230 voltos betáp kapcsoló, aminél különösen ügyelni kell a megfelelő szigetelésre, hiszen ez életveszélyes. Most, hogy minden kábel a helyére került, a belső rész késznek nyilvánítható. Ahhoz, hogy az előlap is elnyerje végleges formáját, el kell távolítani a kijelzővédő fóliát, majd, mivel a gombok feketék, az előlap is fekete, ezért, hogy jobban lehessen látni, egy fehér festést adunk neki. Így mindjárt jobb. Felkerül a helyére az encoder tekerőgombja. Az utolsó lépés pedig a feliratozás. A kivágott matricák felragasztása után az erősítő elkészült. Nézzük is meg, hogyan működik. Bekapcs, a nyomógomb már világít is szép zölden, előjött a főmenü, az alsó nyomógombokkal lehet választani a bemenetek közül, az első 3 külső bemenet, a negyedik pedig közvetlen a belső Bluetooth modulra van kötve. Encoderrel állítható a hangerő 0-tól 48-ig, közben egy csík megjelenik, ami pár másodperc múlva el is tűnik. Az encodert benyomva állítható a hangszín mély, közép és magas, ezek váltják egymást, szintén encoderrel, plusz-minusz 7 között állítható a mély, közép és a magas is. Hogy ebből a menüből visszatérjünk a fő képernyőre, a visszagombbal megoldható. Pár másodperc alatt pedig elhalványul teljesen a LCD háttérvilágítása. Tegyünk is egy próbát. Megnyomjuk a 4-es bemenetet, a Bluetooth, bekapcsol a modul, lejátszik egy hangot, innestől rá lehet csatlakozni telefonnal. A kis hang jelezte is, hogy innestől kezdve rá van csatlakozva. De vajon szól is? Úgy tűnik, hogy nagyon jó. Egy másik bemenetet választva teljesen lekapcsol a Bluetooth modul, le is csatlakozik, és az előbb bemutatott funkciók minden további nélkül működtethetők távirányító segítségével is. Kibekapcsolás például. Ja, és szinte bármilyen távirányítóra ráhangolható. Hangerőállítás. A beállított értékeket elmenti kikapcsolásnál, nem szükséges újból beállítani mindent. És a hangszínállítás. Remélem, hogy tetszett ez a kis rövid videó. Köszönöm a figyelmet, találkozunk legközelebb, sziasztok!